Szeretettel köszöntök mindenkit. Ma egy különleges témát hoztam nektek. Mellettem látható festményem, ami számomra nagyon mély és fontos. A Szeretet élő fénykódjai a címe. Lucifer látható rajta. Fekete gyönyörű, fekete szárnyairól. Már megmondom azt is, hogy miért szokták így, miért illik a lelkihez ez a fajta ábrázolás. És itt az élő fénykódjait írja bele egy lélekbe, az ő védelmét akarja kifejezni ezzel. Én ezt a festményt soha nem fogom eladni. Nagyon szeretem, nagyon hozzám nőtt, és azért akarok most egy kis filmet nektek átnyújtani a szívemen keresztül, mert én gyerekkorom óta hordozok magamban egy emléket, amit általában meg szoktam festeni, kifestek magamból, de most úgy éreztem, hogy itt az ideje, hogy egy letisztult formában átnyújtsak nektek szavakon keresztül, ami egy kicsit nehéz számomra, mert a fénylények természetéről akarok beszélni, az angyalokról, és mivel ők teljesen más síkban, térben, nem is jó szó, hogy tér, hiszen téridőn kívüli létezés formában vannak, ezért rájuk hangolódom, és finoman, lágyan, a lelkem megnyitásával fogok róla beszélni nektek. Nem vallást és nem dogmát fogok hozni, hanem az én belső emlékezésemet, és átnyújtom ezt nektek úgy, mint egy élő eleven mesét. Hallgassátok ezt úgy, a szíveteket megnyitva. Valaha, amikor még a kezdetek kezdetén jártunk, és az emberi lelkek még nagyon fiatalok voltak, tapasztalni vágytak, érezni, érteni, tudni, megélni. Elindult ez a folyamat, és elkezdődött a megszületésük. Akkor még a fény lényei, később hívták őket angyaloknak, a fény lényei együtt egy közös mezőben voltak az emberi minőséggel. Még láthatóak voltak, de nem úgy, mint a mostani emberek, hanem úgy, mint a hajnali pár, amikor megül a tájon. Különböző éles, finom színekben, fényszínekben voltak láthatók, mozdulataikkal, minőségükkel, rezgésterükkel, ahogy pulzáltak, áramlattak, és a jelenlétük így sokkal valóságosabb volt, mint most. Ebben az időben az emberek elindultak a fejlődésük útján, és jöttek a tapasztalások, és a tapasztalásokkal jár mindig a nehézség, a bonyodalom, a fájdalom, a mélység, a választás és maga a döntés, mert hogy az emberi létezés a döntés terében van. A félények ezt így hívják, hogy az emberi mező a döntés mezeje, a szabad akarat és a választás mezeje. Az övéké ettől eltér. Ők nem a döntés mezőben élnek, nem a cselekvés mezejében, hanem a fény mezejében. Hát kétfajta fény van. Van a látható, a világító, és van az a fény, ami emeli a lelket, ami éltet. Én ezt éltető fénynek hívom, azt a dimenziót, azt a teret vagy minőséget, amiben a fénylények léteznek. Az emberek elindultak a fejlődésükön, és jöttek a nagy problémák, amikor is a fénylények felé fordultak, és akkor kezdődött egyfajta törés, repedés a kettőjük kapcsolatában, amikor az emberek problémával szembesültek, és azt mondták az angyaloknak, hogy mondd meg, mit tegyek, dönts helyettem, segíts. És az angyalok ott álltak előttük, és nézték, hogy de miért kérdezi ezt az ember, hiszen ők világítani jöttek, a fényt akarják átadni, utat mutatni, és nem dönteni helyettük. És az angyalok hátrébb léptek, és ez volt a második törés, amikor hátrébb léptek, és azt mondták, hogy nem dönthetünk helyetted. Nem tehetem, nem élhetem az életet helyetted. És ezt az emberek, ezt az elutasítást, ami az emberek védelmében történt, úgy érezték, hogy elhagyatottság minőségét élik meg. Úgy érezték, hogy az angyalok elfordultak tőlük.
Pedig az angyalok ekkor még ezt mondták nekik, és egyre többen mondták ezt az embereknek, hogy nem dönthetünk helyetted, mert a döntés a te ajándékod. A fény a mi ajándékunk. És mi világítjuk a te utadat. De nem fogunk helyetted döntéseket hozni, és nem éljük le az életedet. És egyre többen léptek visszább. Az emberek is az angyalok világában egyfajta feszültség keletkezett az emberek részéről, és ekkor a mindenségrendje megremegett, és megszületett egy törvény. A törvény az emberi lélek védelmében született meg, mert hogyha egy angyal konkrétan itt most megjelenne és beavatkozna, és az ember nyaggatná állandóan, hogy de hát mit tegyek, hogy csináljam, mondd meg helyettem, mi a fontos, mi a jó döntés, mi az a lépés, amit nekem meg kell tenni, akkor elveszi a lélek útját. A fény akkor elvenni a lélek fejlődésének az útját, és az angyalok ezt soha nem akarják. Ők azt akarják, hogy a lélek táguljon, nőjön, növekedjen, tapasztaljon. És ekkor, amikor megszületett a törvény, ami kimondta, hogy a fény mutathatja az utat, de nem léphet helyetted. És innentől kezdve elhalványultak, a mi terünkből, a döntés teréből kivonódtak az angyalok, és egyre távolabb kerültek, már nem voltak finoman láthatóak, mint ahogy eddig. Nem volt velük közvetlenebb a kapcsolat, ahogy eddig éltek az emberek. Az emberek úgy érezték, hogy magukra vannak hagyva, és szenvedtek. Egyre többen, hiszen nehéz volt számukra úgy élni az életüket, ahogy ma is teszik, hogy úgy érzik sokszor, hogy egyedül vannak, és nincs segítség. És akkor abban az időben voltak angyalok, akik azt mondták, Lucifer volt az első, aki kimondta a törvény, akkor lépett frissen életbe ez a törvény, az isteni rend. Ő volt az, aki azt mondta, hogy ha az emberek szenvednek, akkor én nem maradhatok tétlen. És az volt ez a pillanat, amikor ő és az ő követői, akik mélyebben szerették az embereket, mert az érzéseik mélyebbek voltak, már félig emberi érzéseik voltak, ők eldöntötték, hogy változtatnak ezen, és nem léptek át az ember terébe, a döntés terébe, mert tudta Lucifer, hiszen hihetetlen nagy fénye volt, hogy az emberi döntés az tiszta, az a legfontosabb, a legnagyobb hajtóerő a lélek fejlődése útján. Ezért ő azt mondta, hogy jó, ha meg van tiltva, hogy belépjek az emberi létezés terébe, akkor ott maradok a peremén. A legközelebb hajolok hozzájuk, amikor ők szenvednek. És igazából Lucifer és a többiek, akik mélyebben szerették az embereket, ők a két világ peremén maradtak, azért, hogy a fényükkel erősebben világítsanak azoknak, akik feléjük fordulnak, vagy akik szenvednek, mert úgy érzik, hogy elhagyatva vannak. Nem dönt az ember helyett. Az embernek az a problémája, hogy mindig önmagából indul ki, és az emberi tér a döntés és a cselekvés tere. Itt vannak rangsorok, vannak hierarchiák, az angyali világban nem. Aki azt mondja, hogy az arkangyal az egy rang, az nem rang. Náluk nincs rang létra. Ez nem az önminőségük, a fénynek nem természete, nem harcolnak egymással. A arkangyali minőség, az őrző minőség, ez náluk szerep, ez náluk küldetés, és a küldetés és a rang között nagyon nagy különbség van. Az egyik parancsra jön, a másik pedig belülről fakad, és az angyaloknak, a fénylényeknek a természete mindig belülről fakad, tehát ők, akárcsak az emberi lélek belül fejlődik. De az ember rávetíti a szemléletét,
és azt mondja, hogy már pedig ott háború van köztük. Nem. Amikor kinézel az égre, és látsz egy gyönyörű, hatalmas szivárványt, ott vannak ellentét színek is. Például a piros és a zöld, vagy a sárga és a kék. És látod őket harcolni? Hogy azt mondaná a sárga-kéknek, hogy fú, én most lekardozom veled, hogy én erősebb vagyok. Nem a természete a fénynek a harc. Az az emberi dimenziónak és térmezőnek a sajátossága, és az ember az, aki a saját tudatára formálja az angyalokat, és kijelenti, hogy már pedig harcban állnak egymással, nem. Az angyalok szeretetben és tisztaságban állnak egymással. A angyali fejlődés az nem más, mint a magasabb szintű tisztaság elmélyítése. Náluk nem hierarchia van, és nem parancsszó, hanem küldetés, és minél tisztább egy őrzőnek a képessége arra, hogy meghallgassa, egyé váljon a lélekkel, azt a lelket, aki megszólítja, vagy aki könyörög, annál tisztább és magasabb szintű a rezgése annak a fénylénynek. Náluk ez úgymond, ha nevezzük hierarchiának, akkor ez a csúcs. Akkor, amikor Lucifer nem lépett át a világunkban, nem avatkozott be, és mégis szeretettel fordult az emberiség felé, akkor ő tulajdonképpen nem bukott, hanem lehajolt. És ez óriási különbség. Most azt mondják rá, mert az ember így gondolkodik, lineárisan, föntről lefele. Az angyali minőség nem ilyen. Nem így halad, hanem spirálisan halad, és befelé. Ez a mozgástere. És Lucifer nem bukott, hanem lehajolt az emberhez, mert szerette az embert jobban, mélyebben, mint a többiek. És akkor a többi angyal is követte, amit tisztelik és csodálják Lucifert, amit az emberek nem is sejtenek, hogy de igen, az angyalok nagyon tisztelik őt, mert ő képes abba a mélységbe, amiben mi vagyunk, jobban lehajolni és fényt hozni neki, annak az esendő léleknek, akinek szüksége van erre. És ez egy nagyon, nagyon nehéz próba, és nehézség az ő számára. Azért, mert a fény természete és a sűrű anyag természete azért nagyon nehéz. Tehát egy magasabb rezgésszintet levinni egy mélyebb rezgésre, az iszonyú energia. Tehát ő erre képes, hogy a többiekkel együtt fényt hozzon. Tulajdonképpen ő ennek a világnak, terének, a peremének az őrzője, amit nem is nagyon tudnak róla az emberek, mert szegényt mindennel azonosították már, csak azzal a küldetéssel nem, amiért ő tulajdonképpen van. A fény innentől kezdve igenis él, és az ember képes ezzel a belső fényen keresztül az angyalaival fölvenni a kapcsolatot. Hogyan lehetséges ez? Ehhez az kell, hogy csend legyen benned. Most megpróbálom elmondani neked, hogyan lehetséges ez. Én úgy csinálom, hogy például most, hogy nem látjátok, de itt van előttem egy hatalmas nagy növény, egy fikusz, Benjamicus, és nézem a leveleit. Nézem azt, mintha a levelei 1000 arcban tükröződnének vissza. Érzem, ahogy ő most felém figyel, ahogy a külvilágra figyel, ahogy nézi, hogy a hópelyhek lehullanak, és ez, ahogy én teljesen azonosulok ezzel a növényen, ez bennem egy mély jelenlétet és csendet eredményez, mert nem arra figyelek, hogy most aki meghallja ezt a videót, mit gondol magában, hanem erre a növényre. Hogy ez a növény most felvette velem a kapcsolatot, én felvettem vele, és már érzem is, ahogy itt a mellkasomban az energia megnyílik, és ilyenkor érzem az angyalaimat, ilyenkor érzem azt, hogy Istenem, olyan csodát teremtettél, hogy hihetetlen. Tehát az, amikor azt érzed, hogy te most egy vagy azzal a apró kis hópehelyel, ami épp itt az ablakom előtt lehullik, ezzel a növényel, a festménnyel, bármivel, ami téged körbevesz, na ez a kapcsolat.
Innen indul. Az angyalok a szavakat nem érzékelik. Amikor te imádkozol, és mondjuk rutinból teszed, mert minden nap megcsinálod, az nem éppen egy erős ima. De az, amikor van benned sok kimondatlan érzés, és úgy fordulsz az ég felé belül, nem biztos, hogy szavakkal, nem kell. A rezgésed már beszél, a lelked itt bent beszél. Elég, ha megteremted magadnak azt a csendet, amit az előbb meséltem, megnyitod magad a lelkednek, és megkéred magad, hogy most tisztán legyél jelen ebben a teremtésben, amiben vagy, elmélyülsz, és olyankor felteszel magadnak egy kérdést. Mi az én igazságom most ebben a pillanatban? Én most magamtól ezt megkérdezem, akkor ezt mondhatnám, mert ezt érzem. Az én igazságom most az, hogy nagyon szeretem az angyalokat, és világnál mindennél jobban, nagyobb vágyam az, hogy mások is szeressék őket. Ez most az én igazságom. Neked lehet, hogy más. Neked lehet, hogy most épp egy fájdalom. Vagy egy önzetlen szeretet, vagy valakinek segíteni szeretnél. Vagy egy kéréssel fordulsz az angyalodhoz, és ő már, amit te érzel, egyből érzi, kapcsolódik hozzád. És ilyenkor, amikor létrejön ez a belső megnyugvás, ez a kapcsolódás, olyankor az angyaloddal tudsz beszélni, és igenis meghallgattatik az, amit te mondasz. A fény lényei körbevesznek, körbeburkolnak, szeretetükkel, fényükkel, és már ott is vannak. Mindenkinek van őrangyala. Amikor megtörtént a világban a szétválás, akkor az emberek elkezdtek sírni. A lelkek még törékenyek voltak, nem voltak ennyire mélyen ebbe a világban, mint most. A világ most már nagyon sűrű közeg, akkor még nem volt ennyire, de a léleknek még az is fájdalmas volt. És volt egy fénylény, aki közel hajolt az emberhez, és nem jelent meg előtte. Nem úgy, mint régen tették, hiszen követték a szabályokat, de fényével, a rezgésével megérintette azt a síró lelket, és ez a síró lélek elnémult, megnyugodott, és csend költözött a szívébe. És akkor a többi fénylény ezt felismerte, hogy ez egy olyan megközelítése az emberi segítésnek, amivel nem okoznak fájdalmat, nem okoznak feszültséget, de enyhítik az emberi lélek szenvedését, és akkor megszületett az őrző minőség, vagyis az őrangyali minőség. Ezt ők nem parancsba kapták, ez küldetésük. Itt belül, ők mindig belül kommunikálnak, belül éreznek, belül fejlődnek, ahogy csak a lélek. A mi lelkünk is ilyen fény tulajdonságú. Ezért is mondtam a videó elején, hogy nehéz most így nekem ezt elmondani, hogy az angyalokra, ami rárakódott már réteg, és az ember emberiesítette az angyalokat, úgy elmondani és feltárni az ő lényüket, hogy közben érthető legyen az ő minőségük, amit szeretnék megnyilvánítani és elmesélni. Az angyalok és az ő arkangyalok folyamatosan őrzik ezt a teret, amiben mi vagyunk, különböző minőségekben, hát, akiket legtöbben ismernek, de sokan vannak, most akiket úgy kiemelnék, például Mihályt, aki a fény igazságát tárja föl. Ő az, aki a félelem alapú energiát elválasztja attól, ami nem félelem alapú, hanem már a lelki szabadság energiája, a fény igazsága. És Mihályt, hogyha megkéred, akkor ő nem karddal jön, bár az a fénykard, amiben az tulajdonképpen egy rezgés, egy erős fényrezgés, amivel széthasítja a félelmet, és, tehát a sötét energiát és a fény energiát szét tudja választani, ezt hívják a fény igazságának. Ez az ő tulajdonképpen küldetése. Gabriel, aki
aki a felismerést hozza. De ne úgy képzeld el, hogy harsonát fúj, és akkor ő megkapja parancsba, mert náluk nincs olyan, hogy parancs, azt, hogy már pedig menj le az emberiséghez, és akkor majd ott terjeszd az igazságot, nem? Ő a te lelkedet képes megtisztítani annyira, hogy te felismerd az utad igazságát. Te legyél képes a fény igazságára, a felismerésére. Ők így működnek. Rafael, akit a gyógyítással társítanak, mi is a gyógyítás? Harmonizálni. Ő az, aki a harmónia terért felelős, az emberi lélek harmonizálásáért, mert a harmóniában él a lélek, az útjával, a földi megjelenésével, akkor az egy egészséges közeg a számára, és tökéletesen tud fejlődni, ezért Rafael harmóniát hoz az embernek, a lelkének a minőségébe. Harmonizálni tudjon a küldetésével, a fenttel és a lenttel, mert nekünk ez most az olyan, ha így fogalmazhatunk már emberi fogalmakkal, és nem fénytermészetűen mondom, akkor az övéki a fenti, a miénk meg a lenti közeg tulajdonképpen. Uriel pedig egy mély bölcsességgel világítja meg a lelket. Az ő küldetése is meglehetősen fontos, mert nem tanító szavakkal jön, hanem egy olyan mély rejzüléssel, amit amikor kibocsájt, te a dolgok gyökereinek a forrását, az okát fel tudod tárni magadban. Meg fogod érteni, hogy miért történik valami veled. Amikor bizonytalan vagy, és nem érted, hogy miért találkoztál ezzel, miért mondta neked azt, miért történik veled, akkor érdemes Urielt megkérned, hogy segítsen feltárni ezt benned. Az angyalok tehát itt vannak körülöttünk, angyalok, őrzők, arkangyalok, és azok, akiket bukottnak mondanak, pedig lehajoltak az emberhez. Azért, mert szerették az embert, és nem akarták magukra hagyni, hanem egy köztes tartományban vannak a két világ peremén, azért, hogy azt az angyali közeget, azt a fényenergiát, amit a többi angyal ad, tulajdonképpen ők mélyebbre viszik, jobban közvetítik, hogy te benned élőbb legyen az a fény, amit tulajdonképpen, amire az Isten megteremtett, és amivel ellátott minket, hogy igazából itt a lélek tudjon tágulni és fejlődni. Én igazából ennyit akartam elmondani, szerettem volna végig kísérni benneteket a fény lények természetére, és abban a minőségbe bebocsátani magunkat, amivel valaha el lettünk úgymond vágva, érthető okokból, hiszen az emberi fejlődés, a lélek fejlődés az egy egyéni út mindenkinek. Nem vagyunk magunkra hagyva. Ők igenis itt vannak, velünk vannak, nincs köztük háború. Én ezt gyerekkorom óta így élem meg, ezt őrzöm magamban. Ez az én igazságom. Nem kell, hogy mindenki egyetértsen velem. Én nem azt akarom, hogy mindenki bennem találja meg azt, ami az ő igazsága. Én azt akarom, hogy mindenki megnyissa magát a fénynek, a saját belső szikrájának, és szeretettel forduljon, szeretettel közelítsen meg minden fénylényt és égi lényt azért, hogy ez a kapcsolat élővé váljon, és ne érezze magát az ember úgy, hogy el van hagyva, hogy elhagyatott lenne. Most, ha igazából eljutottunk ide is a mondandóm lényegére és a végére, akkor tedd fel magadnak most azt a kérdést, hogy ha ez a történeten végigmentünk, vajon megérzed-e most a te saját fényedet? Érzed-e az angyalaidat? Érzed-e azt, hogy ők soha nem voltak tőled távol? És soha nem kívülről jönnek, hanem innen bentről, a szívcsatornádból. Ott mögötte van a léleknek a kapcsolódási fonala, hogy onnan tudod te őket ebbe a világba magadhoz meghívni és megszólítani. Nem ők fognak kívülről jönni hozzád. Nincs olyan, hogy kívülről, belülről jönnek, mert te fogod őket magadon keresztül befogadni, megnyitni,
feléjük a kapcsolatot, és én azt kívánom mindenkinek, aki ezt a videót meghallgatta, végignézte, hogy legyen áldás minden imádon, minden imádságodon, amit te a szívedből, a lelked legmélyéből kész, és tudd, hogy nem vagy egyedül soha. Mindig itt vannak a társaid, a fénytestvéreid, akik szeretnek, kísérnek, nem hagynak magukra, de a döntésed szabadságát meghagyják neked, mert ez a legfontosabb rendelet, és tisztaság az égben. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!